lesztek én igazán, csimbottán megfázolám. Anyukám, párnád a hím, ez engem igazán, csak ez kell, hát szaporán. Ebben a történetben a témája fogott meg, ez a gyerek utáni vágy, vagy egyetlen a vágy valami után. És azon való munka, hogy győzzük le ezt a vágyat, vagy éppen szabadítsuk ezt fel. Ne lássa, ne lássa, ne lássa. Én azt éreztem, hogy nyilván nem akarok egy spanyol előadást csinálni, hanem mi az, ami úgy bennem is, vagy talán bennünk is közös. És valahogy ezek a népi motívumok, vagy ez a vidéki életérzés, ez mondjuk közös. Engem a szöveg vezetett, és a Lorca mű nagyon izgalmas, hogy olyan természetesen próbáljuk mondani ezeket a nagyon költői képeket. Fáj, hogy irigy vagy rám. Nem irigy vagyok, hanem szerencsétlen. Ne panaszkodj. Hogy ne panaszkodnék? Te meg a többi az, hogy kivirágoztok belülről, nekem meg semmi hasznom egy szépség között. Van neked más. Rám hallgatná, boldog lehetnél. Falun a gyerektelen nőnek semmi haszna. Mint egy marék töv is. És még gonosz is. Pedig én is ez az Istenre te pusztasághoz tartozok. Az biztos, hogy egy együgyű dráma, tehát hogy egy ügyűségben van, ez az egyetlen ügye. Valóban ez válik a legfontosabb az életében. És semmilyen módon nem tudja megoldani ezt a problémát. És ezért elkövet egy gyilkosságot. De tulajdonképpen ez egy gyilkosság története. A gyerek kapcsán öli meg a férjét, de valójában ez bármi más is lehetne. Egyszerűen ez egy beszűkülésnek a története, hogy valaki csak egy dologra koncentrál, eltelik rengeteg idő, és különböző választási lehetőségeket látunk meg, amik kiszabadítanák őt ez alól a teher alól, és ő különböző dolgok miatt, a tisztessége miatt, és elköteleződése miatt a férje iránt, és azért, mert nem tud megnyugodni ebben a helyzetben, tehát nincs egy olyan módszere, amitől magát felszabadítaná a teher alól, másokat pedig nem tud használni, mert nagyon tisztességes, mert olyan erős a vallás erkölcse valójában, és ebben a tehetetlenségben akkor nagyon beszűkül, és ebben a beszűkültségben elkövet a gyilkosságot. Mit keresel? Mondd meg, mit? Az utcán csak kanok vannak, virágot ott nem találsz. Azt hiszed, csak nektek fontos a tisztesség? Az én családomnak soha nem volt rettegetni valója. Gyere ide. Szabadj meg a ruhámat, gyerünk. Kíváncsi vagyok, hogy találsz-e rajta szagot, ami nem a tiéd. Ami nem a te testedből való. Vetköztes picére a piac közepén, köpködj le, a feleséged vagyok, tényleg van, amit akar, de nem elészed más férfi nevét tűzni a mellemre. Nem én tűzöm oda, hanem te magad a viselkedéseddel. Az egész falu beszélik, egyre nyíltabban. Vagy a közelükbe élek, elhallgatnak. Mikor éjszaka fölégedok a földemben, mintha még a faágak is abba hagynák a susogást. Nem tudom, honnan fúj a szél. Én meg nem tudom, hogy mit keres egy asszony folyton a házon kívül. Téged! Téged keresnek, éjjel-nappal téged! És nincs semmi, nincs levegő. De akar. Azt hiszem, hogy ebben a szerepben ez nagyon fontos, hogy ennek a nőnek tartása van, és mindenen keresztül van tartása. És ezt szeretem is benne tulajdonképpen, hogy most mindegy, hogy milyen a világ körülötte, de hogy képvisel egy tartást. Nyilván, amikor ez fanatikussá válik, tehát már önpusztítóvá válik, akkor ő neki már ki kéne ez alól szabadulnia, de képtelen rá. Férfi, adjon gyönyört! Bontsa ki a hajunkat! Itasson vízzel a szájából! Ez a világ rendje! A gyönyör! Magáé, nem az enyém. Sokat gondolkozom mindenféléről, és tudom, hogy amire vágyom, a fiamban válik majd valóra. Miatta adtam oda magam a férjemnek, és adom ezután is, hogy ő megszülethessen. De a gyönyört nem ismerem. És az eredmény? Üres maradsz. Üres? Nem. Tele vagyok gyűlölettel.
férfiban csak a férfit kell akarni, más nem. Mit gondoljon a nő, ha hagyják, hogy az ágyban szomorúan bámulja a falat, a férfi meg befordul és alszik? Kívánjam akkor is őt. Vagy kívánjam a csodát, akinek meg kellene születnie belőlem a fényre. Én nem tudom. Mondja meg, ha egy kicsit is sajnál. Milyen szép vagy. Mint egy nyíló virág. Gyerma! Gyerma! Repul a szikla is, ha kitartóan veri az esőt. És lehet, hogy csak gyomnő rajta, de sárga virágos az is. Várnunk kell. És szeretnék egymást. Gyerma!